Ez egy a mesterséges intelligencia által generált videó. Cégünk leggyakrabban ismételt kérdéseit hallgathatja meg benne. Kezdjük is el. Önök milyen jellegű mobilházakat gyártanak? Állandó lakhatásra alkalmas 4 évszakos acélvázas könnyű szerkezetes modulházakat. Hogyan tudom megrendelni a mobilházamat? Budapesten a 17. kerületben lévő irodánkban tudja velünk megbeszélni az elképzeléseit és a megrendelés részleteit. Mit tartalmaz a kulcsra kész ár? Az árban benne van a berendezett konyha és fürdőszoba, hűtő-fűtő klíma, víz, villany, csatorna rákötések, telepítés, helyszíni szemle, személyre szabott alaprajz és az érintésvédelem is. Rendelhetek kulcsra kész házat is. Természetesen, a kulcsra kész műszaki tartalmunkból vegye ki, amit nem kér, és csak azzal a tartalommal küldje vissza számunkra a műszaki tartalmat, amilyen tartalommal szeretné, hogy a házat legyártsuk önnek. Erre fogunk egy egyedi árajánlatot adni. Milyen egyéb költségek merülnek fel a ház árán felül? Az alapozás és a szállítás költségét nem tartalmazzák az áraink. Milyen ütemben kell fizetnem? Megrendeléskor 50%-ot kérünk, ha készen van a ház, akkor újabb 40%-ot és telepítéskor pedig 10%-ot kell fizetni. Milyen a házak szigetelése? Alkalmasak az önök házai állandó lakhatásra? Az általunk gyártott házak teljes mértékben alkalmasak állandó lakhatásra. A falakban 15 cm-es, a födémben pedig 17 cm-es szigetelés található. A műszaki tartalmunkban megtalálja az adott rétegrendet a falakra, födémre, az alvázra, a tetőszerkezetre és a lábazatra vonatkozóan is. Egy 38 négyzetméteres ház teljes áramköltsége, beleértve a hűtő-fűtő klíma áramköltségét is, fűtési időszakban havi 17 000 forint. Garanciát vállalnak? Igen, a házainkra 10 év szerkezeti garanciát vállalunk. Meg tudom nézni élőben az önök által készített házakat. Természetesen, előzetes időpontegyeztetés után mindig meg tudja tekinteni telephelyünkön a kulcsra kész, teraszos, bebútorozott bemutatóházunkat, illetve a gyárban éppen készülő házakat is meg tudjuk mutatni. Mennyivel kell a telepítési cél előtt megrendelnem a házat? A házak gyártását a megrendelések sorrendjében tudjuk vállalni. A jónak mondható, megbízható mobilházgyártó cégeknek sok a megrendelése. Szerencsére nálunk is ez a helyzet, így ha most megrendeli a házát, akkor pár hónapos telepítési célt tudunk vállalni. Ebben az esetben már más megrendelés nem kerül ön elé időben, így a vállalási idő fix lesz. Milyen fűtési megoldás van a házakban? Mi hőszivattyús hűtő-fűtő klímával rendelkező házakat gyártunk, mert ennek a legjobb a fűtőértéke, ez a leggazdaságosabb fűtési megoldás. Lakóházként engedélyeztethető házakat is gyártanak? Igen, viszont a lakóházakkal szemben támasztott követelményeknek megfelelő házak esetében felmerülhetnek pluszköltségek a magasabb belmagasság, a másfajta gipszkartonozás, illetve nagyobb tetőhajlásszög miatt. Önök intézik az engedélyeztetést. Az engedélyeztetést önnek kell intéznie. Mi minden ehhez szükséges információt, segítséget megadunk. Szükség esetén a tervezési munkával tervezőnket is meg tudja bízni. Milyen alap szükséges a ház alá? Elég úgynevezett pontalap, ami 40x40 cm-es betonkocka alapot jelent a ház lábai alá. Ez jóval olcsóbb és gyorsabb is, mint a teljes alap. Természetesen, ha már egy meglévő teljes alapra szeretné helyezni a házat, az is tökéletesen alkalmas a telepítésre. Az alapozásban tudnak segíteni. Alvállalkozónk kapacitásának függvényében el tudja vállalni ügyfeleink alapozási munkáit. Hány százalék az áfa a házakra? Nem lakóházként engedélyeztetett épület esetében 27%, amennyiben lakóházként van a ház engedélyeztetve, úgy 5% áfát tudunk alkalmazni, a következő feltételek megléte esetén. Lakóház követelményeinek megfelelően rendeli meg magánszemélyként a házat, a telek, ahova kerül a ház belterületi és lakóövezeti besorolású. Mennyi idő alatt készülnek el a házak? Mérettől függően 4 és 8 hét alatt gyártjuk le a házakat kulcsra kész állapotban. Országosan szállítanak? Igen, az ország bármely pontjára szállítunk, ha a szállítás feltételei adottak. Ez utóbbit a megrendelés előtt egy helyszíni bejárással ellenőrizzük. Változtathatóak a minta alaprajzok? Igen, felár nélkül át tudja alakítani a minta alaprajzokat, hogy a belső elrendezés olyan legyen, amit ön szeretne. Egyedi elképzeléseket is megvalósítanak? Természetesen. Lehet egyedi méretet, belső elrendezést, tetőszerkezetet, külső színt, belső burkolatokat is választani. Mivel modulokból építjük a házakat, egy modul 2,5 méternél nem lehet szélesebb. Ilyen modulból pedig bármennyit egymás mellé lehet építeni.
Sőt, idővel ki lehet bővíteni a modulokat, ha nagyobb házat vagy épületet szeretne. Látogatható a gyár. Igen, nincs mit titkolnunk, az éppen készülő házakat meg tudja nézni a gyárunkban. A házakat a telepítési helyszínen építik. Nem, a modulokat a kért készenléti szintig a gyárban készítjük el, és modulonként a helyszínre szállítjuk, ahol 2 vagy 3 nap alatt telepítjük, és ön már költözhet is. A nyitvatartási időn belül bármikor felkereshetem önöket. Nem, előzetes időpontegyeztetés mindig szükséges. Igény esetén a nyitvatartási időn kívül, akár hétvégén is tudjuk fogadni. Keressen minket elérhetőségeinken akár telefonon, akár e-mailben. Köszönöm a kérdésekre adott válaszokat. Szívesen. Önnek kedves érdeklődő pedig javaslom, hogy keresse fel cégünk értékesítőjét, ha további információra lenne szüksége. Köszönöm a figyelmét.